Miért némák a török koppányi békák? Török tünde hangján. A tábor elcsendesedett. A vitézek nyugovóra tértek, de így is érezni lehetett a láthatatlan vibrálást, a harci izgalom remegését a sátrak között. Tudták, akár másnap is megütközhetnek az ellenséggel. A fejedelem nem tudott aludni. Pár napon belül bevégződik minden. Eldől, hogy atya végakarata győze, vagy unoka bátyja koppány ereje. Annyi minden kavargott a fejében, hogy végül úgy döntött, sétál egyet. Hamar elért a tábor széléhez, ahol a végtelen somogyi nádas kezdődött. Ott egyik kedvenc katonája Zete állt őrt. Az apró termetű fiú már több csatában megmutatta vitézségét és hűségét István felé. Bár keresztvíz alá állt már, a fejedelem nem volt benne biztos, hogy Krisztusnak is olyan hű katonája-e, mint neki, de tudta, ő érte tűzbe menne. Látta, hogy a fiú feszült figyelemmel kémleli a sötétséget. Látsz-e valamit ebben a nagy sötétben, fiam? Nem látok az orrom hegyéig sem, fejedelem uram. Pedig lehet, itt van már az ellenség katonája. Ez a vidék koppányúré, emberei bizonyára úgy ismerik, mint a tenyerüket. Könnyen rajtunk üthetnek titkos ösvényeken. Együtt kémlelték a sötétséget tovább. Ha legalább ezek az átkozott békák elhallgatnának, morgolódott Zete. Meghallanánk koppány katonáinak közeledtét, de olyan hangosak, hogy szinte fejedelem uram szavát sem hallom. István is próbált hallgatózni, de bizony a békák minduntalan rázendítettek szerelmes tavaszi énekükre. Végül a fejedelem haragra gerjedt, s így kezdett imádkozni. Uram Istenem, tiéd az éjszaka, és tiéd a nap. A te parancsodat követi az egész teremtett világ. Parancsold meg ezeknek a békáknak, hogy hallgassanak el, hogy meghalljuk pogány ellenségeinket, s ne üssenek lopva rajta Krisztus katonáin. Abban a pillanatban megdördült az ég, s utána dermedt némoság telepedett a tájra. A békák elnémultak. Zete álmékodva nézett a fejedelemre, aki forrón adott hálát urának. Nem tudta így koppány megnepni István seregét, aki nem sokára fényes győzelmet aratott rajta. A török koppány határában található, sötét kerékalja dőlő békái pedig azóta is némák. Nem veri fel kuruttyolás zaja a nádas csendjét, ezzel is őrizve első szent királyunk emlékét immár 1000 éve.